Öfklik, fontos. Meggyőződtünk arról, hogy minden biztonságos, mindenki jól van. Na, ezt legörgetem. Autó beindít, nyönyöpő, mint az állat, váltó üresbe. Indulunk. Vizsgabiztos hátul, oktató jobb oldalt, fuck yeah. Kuplunk. 1. Kuplungot lazán engedjük addig, ameddig nem érzünk a motor visszatartást, adjuk ezzel egy időbe a gázt, majd elindul az autó. Ez nem történt meg. Tehát kuplungot eresztjük a csaj olyan szinten, mint a nagykönyvbe. Nem megy, jaj, izgulok. Üres. Kuplunk 1, gáz. És nem indul az autó. Úristen, valamit elrontok. Na most, a következő próbálkozásnál kuplunk 1, a kövérebbet. Kövérebb gázba, az meg, nem indul az autó. Nem indul. Majd a vizsgabiztos úgy gondolta, hogy a motor, vagy nem a vizsgabiztos, az oktatója úgy gondolta, hogy a motorhang alá elsüllyeszti a titkot, hogy miért nem indul a lány. Kézifék. Ebben a pillanatban kiengedte a kéziféket. What? Na! Ne kapkodjatok. Csak óvatosan. Nem szabad kapkodni, ha izgulsz, véged van. Ez egy jó kis sztori egyébként, én akkor haldokoltam a rögést, konkrétan így csá. Úgyhogy ez van. Na!